Két jó barát mese. Egy szép, békés estén Mici Mackó mézet lakmározott, Malacka pedig kukoricát rágcsált, teáztak, sokszor összemosolyogtak, és ilyesmiket mondtak egymásnak. Mint például, nem így van, Malacka? És dehogy nem, Mici Mackó. Olyan jól telt egymás társaságában az idő, hogy lassacskán rájuk esteledett. Mici Mackó meghívta Malackát, hogy töltse nála az éjszakát. Szeretnéd, ha mondanék neked egy esti mesét? Kérdezte Mackó. Igen, nagyon, örvendezett Malacka. Némi töprengés után Mici Mackó belefogott egy történetbe. Egyik este, éppen napnyugta után, kopogtattak Malacka ajtaján. Kérlek, segíts nekem, Malacka, kérte Zsebi baba. Túlságosan messzire csatangoltam el otthonról. Jaj nekem, rémült meg Malacka. Kinézett a sötét, titokzatos erdőbe, és azon gondolkodott, hogy vajon lehetnek-e apacukák vagy netán különös állatok odakin. Itt szeretnél aludni nálam, ugye? Kérdezte reménykedve. Nem lehet, mondta Zsebi baba. A mama aggódni fog, lennél olyan kedves haza kísérni? Malacka tudta magáról, hogy ő csupán egy ijedős kicsi állat, de azt is tudta, hogy Zsebi baba még nála is kisebb, és talán még nála is ijedősebb. Így hát Malacka hősies elszántsággal így szólt. Rendben, Zsebi baba, csak várj, amíg hozok egy lámpást. Aztán kettesben elindultak az éjszakába. Jó ideig minden nyugodt volt. A csillagok kunyorogtak a fejük fölött, és a teli hold a bokrok fölé emelkedett. Zsebi baba azonban hirtelen megállt. Jaj, Malacka! Kiáltotta, és rámutatott valamire. Mi ez? Malacka odanézett, és egy sárgány fénylő szempárral találkozott a tekintete, amely egy bokorból villogott bajósan rájuk. Jaj nekem, motyogta Malacka, és megragadta Zsebi baba kezét. A rettegő Zsebi baba erősen megszorította. A nagy sárga szemek még nagyobbak lettek. Aztán pislogtak. Malacka már éppen visítani akart, amikor váratlanul... Ennyi, Malacka, Zsebi baba. Hiszen én vagyok az, dörmögte egy hang. Bagoly lépett ki a fénybe. Bocsássatok meg, ha megijesztettelek benneteket, sajnálkozott. Én tudtam, hogy te vagy az, mondta Malacka, és csak egy icipicit reszkedett. Zsebi baba elengedte Malacka kezét, és boldogan tapsikolni kezdett. Aztán Malacka és Zsebi baba folytatták útjukat Kanga háza felé. Ó, de boldog vagyok, hogy látlak titeket, kiáltotta Kanga, amint kisietett a házból, hogy üdvözölje őket. Már mindenhol kerestelek, Zsebi baba. Bocsánatot kérek, tudod, mami, elvesztem, mondta Zsebi baba. Örülök, hogy most már biztonságban vagy, drágám, válaszolta Kanga. Aztán Malackához fordult. Nagyon köszönöm, hogy hazahoztad a kis gézengúzt. Kérlek, fáradj beljebb. Képzeld, mami, lelkendezett Zsebi baba. Malackám nagyon bátor volt. Malacka fülei viszketni kezdtek, és a lábait bámulta. Aztán arra gondolt, hogy egyedül kell hazamennie. Szeretnéd itt tölteni az éjszakát, Malacka? Kérdezte Kanga. Jaj, de jó, újongott Malacka. Vagyis, nos, lehet, hogy szükségetek lesz rám, hogy megvédjelek téged, vagy Zsebi babát, tette hozzá bátran. Természetesen, drágám, mondta Kanga. Mindig szükségünk van rád. Itt
itt a mesém vége, mondta Mici Mackó. Ez csodálatos volt, Mici Mackó, ámult Malacka. Én nagyon szeretem, ha egy történetben én vagyok a hős.